Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Mária, kegyelemmel teljes, az Úrban te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, aki téged szent, a mennyben megkoronázol. Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlünk, Mária, kegyelemmel teljes, az Úrban te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, aki téged szent, a mennyben megkoronázol. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Üdvözlünk, Mária, kegyelemmel teljes, az Úrban te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, aki téged szent, a mennyben megkoronázol. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, Miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Úr Jézusom, bocsáss meg bűneinket, ments meg minket a pokol tüzétől, s vidd a mennybe a lelkeket, különösen azokat, akik legjobban rászorulnak irgalmadra. Úr Jézusom, irántad való szeretetből, a bűnösök megtéréséért, a Szent Atyáért, és mindazoknak a megbántásoknak az engesztelésére, melyeket a Szűz Mária szentlőtelen szíve ellen elkövetnek. Százezrszer dicsérjenek, áldjanak és magasztaljanak tégedet, ó legszentségesebb, dicsőséges Szűz Mária, Istennek szent anyja. Mindnyájan a megdicsőült szentekkel, akikkel reméljük mi is valaha égedet látni és tisztelni a mennyben mindörökké. Amen. Imádkozzál érettünk Istennek szent anyja. Hogy méltóságunk a Krisztus életére. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek. Miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Dicsértessék. Amen.
Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Krisztusban, kedves testvéreim, karácsony ünnepének 7. napján a Szent Családra, Jézus, Mária és Szent József családjára emlékezünk, őket ünnepeljük. Ezt a szentmise áldozatot pedig hálából mutatom be Istennek az elmúlt esztendő minden ajándékáért, családjainkért és az egész keresztény népért. Szentmisénk elején most vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Jódom, A mindenható Istennek, ne is nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok éretten Urunkhoz, Istenünkhöz. irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Dicsőség a magasságban Istennek. Amen.
Gyakoroljuk a családi élet erényeit, mindig egyek maradjunk a szeretetben, s így atyai házadban örvendezzünk örök jutalmadnak. A mi Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Sirák fia könyvéből. Isten tekintélyt adott az apának a gyermekek előtt, és megszabta az anya jogát a gyermekekkel szemben. Aki tiszteli apját, bűneit engedteli, megszabadul tőlük, és minden napi imája meghallgatásra talál. Kincset gyűjt magának, aki megbecsüli anyját, aki pedig tiszteli apját, örömét leli gyermekeiben, amikor imádkozik, meghallgatásra talál. Aki becsüli apját, hosszú életű lesz. Aki szót fogad apjának, felüdíti anyjának. Fiam, legyen gondod apádra öregségében, és ne keserítsd őt életében. Ha meg is fogyatkozik erejében, légy elnéző iránta, és ne vesd meg életének egy napját. Apád iránt tanúsított jó cselekedetet nem megy vele végbe, és elszámolják neked bűneidét. A jó tett fejében majd gyanakodni fog. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála! Viseljétek el egymást, és bocsássatok egymásnak, ha valakinek panasza van a másik ellen. Bocsássatok meg ti is úgy, ahogyan az Úr megbocsájtott nektek. Legfőként pedig szeressétek egymást, mert ez a tökéletesség köteléke. Krisztus békéje töltse be szíveteket, hiszen erre kaptatok meghívást az egy test közösségében. Legyetek hálásak, Krisztus igéje éljen bennetek gazdagon. Tanítsátok és incsétek egymást telve bölcsességgel. Énekeljetek Istennek hálás szívvel zsoltárokat, himnókat és szent énekeket. Bármit mondatok vagy tesztek, mindent az Úr Jézus nevében tegyetek. Így adjatok hálát az Atya Istennek. Asszonyok, engedelmeskedjetek férjeteknek, hogy illik az Úrban. Férfiak,
ebben a végső korszakban, a Uram által beszélt mi hozzánk. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk. Amikor Mózes törvénye szerint elteltek Mária tisztulásának napjai, fölvitték Jézust Jeruzsálembe, hogy ott bemutassák az Úrnak, amint az Úr törvénye előírja, minden elsőszülött fiú az Úr szent tulajdon. Ekkor kellett Máriának ugyancsak az Úr törvénye szerint egy pár gerlét vagy 2 galambfiókát tisztulási áldozatul bemutatnia. És íme volt Jeruzsálemben egy Simeon nevű férfiú, egy igaz és istenfélő ember, aki Izrael vigaszára várt, és a Szentlélek lakott benne. A Szentlélek kinyilatkoztatta neki, hogy nem lát halált addig, míg meg nem látja az Úr fölkenkét. A lélek arra indította, hogy menjen a templomba, amikor a gyermek Jézus odavitték a szülei, hogy a törvény előírásai szerint cselekedjenek vele. Simeon karjára vette őt, és így magasztalta Istent. Most már elbocsájthatott szolgádat, Uram, szavaid szerint békességben, mert szemeim meglátták szabadításodat, melyet minden nemzet számára készítettél. Hogy világosság legyen, kinyilatkoztatás a pogányoknak, és dicsőség népednek, Izraelnek. Jézus atya és anyja ámulva hallgatták mindazt, amit Simeon mondott. Simeon pedig megáldotta őket, és így szólt Máriához, Jézus anyjához. Lám, egy gyermek által sokan elbuknak, és sokan feltámadnak Izraelben. Az ellentmondás jele lesz ő, míg a te lelkedet is tőri járja át, hogy napfényre kerüljenek sok szívnek titkos gondolatai. Ott volt Anna prófétanő is, Fánuel leánya, Áser törzséből. Idős volt már, napjai előre haladtak. Leánykora után 7 évig élt férjével, majd özvegyen érte meg a 84. évét. Nem hagyta el a templomot soha. Böjtölve és imádkozva szolgálta Istent éjjel és nappal. Abban az órában is odament, dicsőítette Istent és beszélt a gyermekről mindazoknak, akik Jeruzsálem megváltására vártak. Miután az Úr törvénye szerint elvégeztek mindent, visszatértek városukba, a Galileai Názáretbe. A gyermek pedig növekedett és erősödött, eltelt bölcsességgel, és Isten kedvét lelte benne. Ezek az evangélium igéi. Hálunk téged, Krisztus. Kedves testvérek! Mikor az esztendő utolsó napja van a mai napon, ha nem vasárnap lenne, akkor szilveszter pápára emlékeznénk, ezért eljött az ideje annak, hogy az idei évi statisztikát felolvassuk a templomban. Már ugye azt a statisztikát, ami a Óbecsei Katolikus Egyházra, katolikus plébániákra vonatkozik. Habár ez a statisztika nem túl kényes, hiszen temetések számát leszámítva minden csökkenőben van, csak a temetések emelkednek, azoknak a száma, azért mégis érdemes elolvasni, érdemes meghallgatni, hogy hogyan is alakultak a számadatok, vagy hogyan alakult egyházunk élete a számok szemszögéből. A keresztelések számával kezdeném. A belvárosi plébánián 6 fiút, 11 leányt, összesen 17 gyermeket kereszteltek meg ebben az évben. Alsóvároson 25 fiút és 30 leányt, összesen 55 gyermeket, és itt a faluban 8 fiút és 10 leányt kereszteltünk, összesen 18-at, ami azt jelenti, hogy a városban az idén összesen 90 katolikus keresztelés történt, ami 14-jel kevesebb, mint egy esztendővel korábban. Aztán a temetések száma úgy alakult belvároson, hogy férfit 23-at temettek el,
nőt pedig 41-et, ez összesen 64 temetést jelent. Alsóvároson 36 férfit és 37 nőt kísértek utolsó útjára, összesen 73 személyt, mi pedig innen a faluból 35 férfit és 24 nőt, összesen 59 személyt búcsúztatunk ebben az évben, ami összesen 196 katolikus temetést jelent tavaly ilyenkor óta, ami ugye közel 30-al több, mint egy évvel korábban, amikor 169 temetés volt csak. Ezek közül hirtelen halállal mindössze 48-al haltak meg, kedves testvérek, ami akkor érdekes, hogyha tudjuk, hogy 158-an lépték át a halál kapuját az életadó szentségekkel való megerősítés nélkül, mert mondjuk a családjuk nem vette a fáradtságot, hogy papot hívjon hozzájuk, és megkönnyítse számukra életüknek ezt az utolsó és legnagyobb próbatételét. És ez azt jelenti, kedves testvérek, ha megint csak a statisztikát nézzük, hogy a keresztelések számához viszonyítva a becsei katolikusság 106 fővel csökkent ebben az évben, amiben szintén jelentős emelkedés van, hiszen a korábbi évben mindössze 65-tel lettünk kevesebben. Esküvő ebben az esztendőben 10 volt a belvárosi plébánián, 5 volt az alsóvárosi plébánián, és 5 volt a falusi templomban is, ez összesen 20-at jelent, ami kerek 10-zel kevesebb az egy évvel korábbi adatnál. Első gyónó belvároson 19 volt, alsóvároson 23, Újfaluban 16, összesen 58, 3-mal kevesebb, mint egy évvel korábban. Első áldozó belvároson 13 volt, alsóvároson 33, Újfaluban pedig 21, ami összesen 67 első áldozót jelent. Érezzük mindannyian, hogy jelentős a csökkenés, ha azt mondom, hogy a tavalyi évben 98 első áldozó volt. Bírmálás az idén nem volt a belvárosi templomban, alsóvároson 29-et, itt Újfaluban pedig 25-öt bírmáltunk, ez összesen 54-et jelent. Beteg látogatásból belvároson 50 volt, alsóvároson 41, itt Újfaluban 178, nyilván ugye azért, mert ebben benne vannak az első péntekes házi betegek is. Összesen 269 beteglátogatás történt ebben az esztendőben. És végül az évi szentáldozás adatai, kedves testvérek, egy esztendő alatt belvároson 11.625 szent áldozás történt, alsóvároson 14.236, itt Újfaluban pedig 9.831, vagyis összesen 35.692 szent áldozás volt itt a városban, ami kicsit több mint 4000 fővel, vagy 4000 szent áldozással kevesebb, mint egy esztendővel korábban. Kedves testvérek, a statisztika nem túl fényes, levonhatjuk belőle a különböző következtetéseket, de azért az ember, aki hálát ad az ő Istenének, pontosan tudja azt, hogy Isten a rossz dolgokat is valami jó céljával, valami jó miatt engedi meg, azért, hogy azok a rossz dolgok valami jóra vezessék el azokat a lelkeket, akikkel ez a rossz dolog megtörténik. És én felhívnám a figyelmeteket Batthyány Strattmann László példájára. Hallottátok már ezt tőlem, de érdemes újra elgondolkodni az ő életén és cselekedetein, illetve azon az egy mozzanaton, amit én most külön is szeretnék itt a hálaadó szentmise keretében kiemelni, kedves testvérek, mert ez egy igazán katolikus és igazán keresztény emberi magatartása, illetve vélekedése. Ez a Batthyány Strattmann László hercegi címmel rendelkezett, hiszen a Batthyány családnak az az ága a hercegek sorába emeledett az idők folyamán. Annyi pénze, annyi földje, annyi hatalma volt, hogy ő maga sem tudta, hogy pontosan mennyi. És ez a Batthyány Strattmann László mégis volt olyan emberséges, eltérve a legtöbb korabeli nemesi családtól, hogy a saját költségén és a saját kastélyában kórházat rendezett be a rászorulóknak, és teljesen ingyen, hiszen ő orvos ember volt, teljesen ingyen gyógyította azokat, akik hozzá érkeztek. Kedves testvérek, vele esett meg az a dolog, hogy a legidősebb fia, a hercegi cím és az egész uradalom, az egész nagy vagyon örököse 21 néhány éves korában vakbélgyulladást kapott, és az orvos nem tudott rajta az
édesapja, az orvos nem tudott rajta segíteni, és ebben az egyszerű, ma már banálisnak tűnő betegségben egyszerűen elhunyt. Kezei között hunyt el a legidősebb fia. És itt jön, kedves testvérek, amire fölhívnám a figyelmeteket, és amin érdemes mindannyiunknak elgondolkodni, hogy akkor Batthyány Stratman László nem vádolni kezdte az Istent, nem haragudott rá, nem kérte számon, hogy ő, aki annyi embert ingyen meggyógyított, ő miért ezt kapta a sorstól, miért ezt mérte rá az Isten, nem tette felelőssé a mindenhatót azért, hogy az ő fia akkor ott meghalt, hanem az egész családjával, hiszen volt neki még vagy 7 vagy 8 gyermeke feleségével, sőt a kastély szolgálóival együtt bementek a körmendi kastély kápolnájába, és elimádkozták a Tedeumot, az egyház nagy hálaadó himnuszát, amit ma mi is el fogunk imádkozni a Szent Mise végén, és hálát adtak azért, hogyha egy rövid időre is, de az Isten mégis neki ajándékozta ezt a gyermeket. Nem vádolták az Istent, nem haragudtak az Istenre azért, hogy a sorsuk nem úgy alakult, ahogy ők azt előre eltervezték, hanem megköszönték az Istennek, hogyha csak rövid időre is, de az övéké lehetett, és ismerhették ezt a legidősebb fiút, és rábízták az ő lelkét, és további sorsát a mindenható Istenre. Hát ilyen a katolikus lelkület, kedves testvérek, hogy nem haragszunk, nem vádoljuk az Isten, nem azt mondjuk, hogy megvert bennünket, ha valami rossz történik velünk, hanem megköszönjük neki mindazt a jót és mindazt a rosszat, amit kapunk, hiszen így olvassuk Jobb könyvében is, hogy ha jót elfogadjuk az Isten kezéből, akkor miért ne fogadnánk el tőle? Pontosan ugyanolyan hálás szívvel a rosszat is. Mert tudjuk azt, hitünkből, szívünk mélyén tudjuk azt, hogy az Isten mindent azért ad nekünk, hogy ezzel az örök élethez vezessen közelebb. Azt is tudjuk, hogy néha szüksége van az embernek egy-két pokorra ahhoz, hogy a jó úton haladhasson tovább. Hát ilyen lelkülettel, ezen elgondolkodva adjuk ma hálát a mindenható Istennek, azért, hogy egy újabb évet ajándékba kaptunk, illetve magunk mögött vagyunk, ajándékba kaptuk arra, hogy az örök élet felé törekedhessünk. Hálát adunk azért, hogy ezután is, mai napon is fölébredhettünk, fölkelhettünk, és így még mindig van lehetőségünk arra, hogy életünk bűneit, életünk tévedéseit, életünk helytelen útjait kiigazítsuk, egyenességeit, és így legyen lehetőségünk belépni a mennyek országába, ahol itt a földi életben, vagy ami után itt a földi életben, még csak vágyakozik a szív. Amen. Kedves testvéreim, valljuk meg a Szent Háromságot egy Istenben. Hiszek az egy Istenben,
keressük a földi és az örök boldogságot. Krisztus, a mi Urunk által. Könyörögve kérünk, hogy Isten Szűz Anyjának és Szent Józsefnek közben járására erősítsd meg családjainkat kegyelmedben és békédben, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek! Emeljük föl szívünket! Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek! Mert valóban méltó és igazságos, illő és igaz, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által. Mert világra jöttének most ünnepelt szent titka hívi, láthatóan megjelent köztünk a láthatatlan élő Isten. Az idő kezdete
hálás szívvel zengjük. Könyörögve kérünk tehát, jóságos atyánk, fiad, ami Urunk Jézus Krisztus által, fogadd el és áld meg ezeket az adományokat és ajándékokat, ezt a szent és tiszta áldozatot. Elsősorban szent és katolikus egyházadért ajánljuk fel neked. Tartsd meg békében, őrizd meg egységben, és vezesd az egész földkerekségen a szolgáddal, Ferenc pápánkkal, János főpásztorunkkal, és mindazokkal, akik az egyetemes és apostoli hitet hűségesen őrzik és vallják. Emlékezzél meg, Urunk, élő szolgáidról. Emlékezzél meg minden jelenlévőről is, akiknek hitét és buzgóságát ismered, akikért ezt a dicsőítő áldozatot felajánljuk, vagy akik ezt felajánlják önmagukért és övéikért, lelkük megváltásáért, üdvösségük és épségük reményében, s hódolatukat bemutatják neked, az örök, élő és igaz Istennek. Amikor most megünnepeljük azt a szent napot, amelyen a boldogságos Szűz Mária e világra szülte az üdvözítőt, a szentek közösségében tisztelettel megemlékezünk mindenek előtt a dicsőséges, mindenkor Szűz Máriáról, Istenünk és Urunk Jézus Krisztus édesanyjáról, valamint Szent Józsefről, a Szent Szűz jegyeséről, Péter és Pál, András, Jakab, János, Tamás, Jakab, Fülöp, Bertalan, Máté, Simon és Tádé apostolaidról, Linus, Klétus, Kelemen, Sixtus, Kornél, Ciprián, Lőrinc, Krizogónusz, János és Pál, Kozma és Damján vértanúidról, és minden szentedről. Az ő érdemeikért és könyörgésükre add, hogy mindenben érezzük hatalmadat. Kérünk Istenünk, fogadd megengesztelődve ezt az áldozati adományt, tőlük szolgáitól és házad egész népétől. Irányítsd a te békédben életünk napjait, ments meg minket az örök kárhozattól, és védj fel választottaid körében. Áld meg Istenünk bőséges áldásokkal ezt az áldozatot. Te rendelésed szerint magadhoz méltóvá és előtted kedvesség, hogy legyen ez számunkra szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak teste és vére. Ő ugyanis szenvedésének előestéjén tiszteletre méltó szent kezébe vette a kenyeret, és szemét az égre emelte, behozzád az Istenhez, mindenható atyához, majd hálát adva áldást mondott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy tiszteletre méltó szent kezébe vette ezt a csodálatos kejhet,
majd ismét hálát adva áldást mondott. Tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé, mely értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemhez. Íme hitünk szent titka, Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk feltámadásodat, amíg el nem jössz. megemlékezzük ezért, Istenünk, mi a te szolgáid és a te szent néped, kiadnak Krisztus Urunknak áldott szenvedéséről, a halálból való feltámadásáról, dicsőséges mennybe meneteléről, és ajándékaidból felajánljuk magasztos fölségednek ezt a tiszta, szent és szeplőtelen áldozati adományt, az örök élet szent kenyerét, és az örök üdvösség kejtét. Nézd kegyes és jóságos szemmel, és fogadd el, amint elfogadtad igaz szolgádnak, Ábelnek ajándékát, ősatyánknak, Ábrahámnak áldozatát, és azt a szent és szeplőtelen áldozati adományt, amelyet főpapod, Melkizedek mutatott be neked. Könyörögve kérünk, mindenható Istenünk, szent angyalod vigye áldozatunkat mennyei oltárodra, isteni fölséget színe elé, hogy mi, akik erről az oltáról fiat szentséges testében és vérében részesülünk, minden mennyei áldással és kegyelemmel elterjük. Emlékezzél meg, Urunk, elhunyt szolgáidról, akik a hit jelével előttünk távoztak el az élők sorából, és a béke álmát alusszák. Kérünk, Urunk, hogy nekik és minden Krisztusban elhunyt hívőnek add meg a boldogságot, a világosságot és a békét a te országodban. Nekünk is, bűnös szolgáidnak, akik irgalmad bőségében bizakodunk, adj kegyesen közösséget szent apostolaiddal és vértanúiddal, Jánossal, Istvánnal, Mátyással, Barnabással, Ignáccal, Sándorral, Marcelinnal, Péterrel, Felicitásszal, Perpétuával, Ágotával, Lúciával, Ágnessel, Cecíliával, Anasztáziával, és minden szentettel. És kérünk, bár meg nem érdemeljük, irgalmadból mégis bocsáss be minket szentjeid körébe. Istenünk, te mindezeket a javakat mindenkor Krisztus, a mi Urunk által teremted, szenteled meg, élteted, áldod meg, és adod nékünk. Ő általa, ő vele, és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Amen.
irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Jézus Krisztus születésekor az angyalok békét hirdettek a földnek. Ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus béke fejedelme, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Boldogok, akiket meghív asztalához, Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondd, és meggyógyul az életem.
Jóságos mennyei atyánk, égi jeledellel táplálsz minket. Segíts, hogy a Szent Család példáját mindenkor kövessük, és e földi élet szenvedései után annak örök társaságába jussunk. Krisztus, a mi Urunk által. Holnap hétfőn Szűz Mária Isten anyaságának főünnepén, új év napján, délután 4:30-kor Szűz Mária az Isten Anyja tiszteletére az áldott állapotban lévő édesanyákért mutatom be a szentmisét. Kedden a Nagyszent Fazol és Nazianzoszi Szent Gergely püspökök emléknapján reggel 7:30-kor az adakozó szándékára. Szerdán Jézus Krisztus szent nevének ünnepén reggel 7:30-kor Szűz Mária az Isten Anyja tiszteletére az ő szeplőtelen szívének győzelméért. Csütörtökön délután 4:30-kor az adakozó szándékára. Pénteken délután 4:30-kor szintén az adakozó szándékára. Szombaton Urunk megjelenésének ünnepén, vagyis vízkereszt napján délután 4:30-kor a Fogarasi és a Rudics családok élő és elhunyt tagjaiért. És jövő vasárnap Urunk megkeresztelkedésének vasárnapján reggel 7 órakor a népért, 9 órakor pedig egy szándékra lesz a Szent Mise. Mai vasárnapon ünnepeljük a Szent Család vasárnapját, ezért ahogy már a múlt héten hirdettem, a Szent Mise után egyenként megáldom azokat a családokat, akik ezt szeretnék és kérik. Holnap hétfőn, január 1-én, új év, vagyis kiskarácsony napján Szűz Mária Isten anyaságának a főünnepe lesz. Az ünnepi szentmisét délután 5:30-kor mutatom be templomunkban. Kedden, január 2-án egész napos szentségimádás lesz a belvárosi Nagyboldogasszony plébánia templomban. Pénteken első péntek lesz, ezért az első pénteket megtartó házi betegeket a megszokott módon délelőtti órákban látogatom. Mivel az egyházmegyei liturgikus utasítás szerint a vízszentelést a vízkereszt ünnepét megelőző nap délutánján, azaz vízkereszt előestéjén kell megtartani, ezért pénteken délután 4:30-kor kezdődik a Szentmise, melynek keretében megtartjuk a vízszentelést, péntek délelőtt vagy péntek reggel pedig a Szentmise elmarad. Szombaton lesz Urunk megjelenésének, vagyis vízkeresztnek a főünnepe. A Szentmise áldozatot a szokott időben, szombati szokott időben délután 4:30-kor mutatom be. Szombaton első szombat is lesz, ezért a Máriás papi mozgalom a mise előtti 1 órában, vagyis 3:30-től imaórát tart itt a templomban. Jövő vasárnap Urunk megkeresztelkedésének ünnepén egyházmegyei különgyűjtés lesz a papnövendékek iskoláztatására. Jövő vasárnap első vasárnap is lesz, ezért a pastorális tanács tagjaival a 9 órai nagymise után összejövetelt tartunk a plébánián. Illetve hirdetem még, kedves testvérek, ha valaki házát, lakását az ősi hagyomány szerint a vízkereszthez kapcsolódóan szeretné megszenteltetni, és ezzel Isten áldását kérni a benne lakókra, a szándékát kérem jelezze hátul az újságos asztalnál. És kedves testvéreim, és a Szent Mise utolsó részében álljunk föl mindannyian, azért hálát a magunk mögött hagyott esztendőért, a mindenható Istennek. Idők Ura és Istene, tekints ránk méltatlan népedre, hogy ennek az évnek utolsó napján templomodban összegyűltünk, hogy hálát adjunk neked, és elmondjuk kéréseinket. Mindnyájan eléd borulunk, Urunk, hiszik, hogy jelen vagy közöttünk, és megköszönjük, hogy engedted megírnünk ezt a napot. Legyen érte áldott szent neved. Amikor ma az év utolsó napján visszanézünk életünk eltelt napjaira, szomorúság fog el, mert sokszor megbántottunk. Hiába való dolgok után futottunk, ahelyett, hogy téged kerestünk volna. Most látjuk, hogy csak az marad meg örökre, amit érted és veled tettünk. Bocsáss meg nekünk. Elvonulnak szemünk előtt életünk eseményei, és látjuk, hogy mennyi jogban részesítettél, mennyi bajtól óvtál meg ebben az esztendőben.
Látjuk magunk körül a mások bajait, szenvedéseit, amelyek minket is érhettek volna, de te jóságos Istenünk megóvtál ezektől. Gondviselő jóságodért köszönetet mondunk. Hálaadásunk mellé oda tesszük erős elhatározásunkat is, hogy a jövő évben, amivel megajándékozol, kikerülni akarjuk a rosszat, teljesíteni akarjuk kötelességeinket, és megtartjuk parancsaidat, hogy megmaradhassunk mindig szeretetedben. Jóságos Atyánk, óvd meg a bűntől, a testi-lelki bajoktól, a betegségtől és a gonosz emberek, illetve a gonosz lélek ártalmától. Gyámolíts a kísértésben, erősíts a bűn elleni küzdelemben. Áldj meg minket és minden hozzátartozónkat, szeretteinket, barátainkat. Még ellenségeinkért is imádkozunk. Terjeszd ki ránk az új esztendőben gondviselő hatalmadat. Idők Ura és Istene, add meg nekünk a kegyelmet, hogy az ítélet napján, amikor számot kell adni életünkről, bizalommal és reménységgel tekinthessünk rád, ahogyan most is itt állunk előtted. Hisszük és valljuk, hogy azért maradtál velünk, mert üdvözíteni akarsz bennünket, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Igen, minden szép angyal,
Áldjuk az Atyát és a Fiút a Szentlélekkel együtt. És magasztaljuk őt mindörökké. Könyörögjünk! Istenünk, minden ajándék Atya, itt elvalljuk, hogy amink vagyunk és amink van, az mind tőled származik. Taníts meg minket, hogy felismerjük végtelen atyai jóságod ajándékait, s téged őszinte szívvel, minden erőnkből szeressük. Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. És a A végtelenül jóságos Isten, aki fiának megtestesülésével elűzte a sötétséget a világból, és dicsőséges születésével beragyogta ezt a szent napot, üzze távol tőletek a bűn sötétségét, s ragyogja be szíveteket az erények világosságába. Ő, aki azt akarta, hogy angyal hirdesse üdvözítőnk születésének nagy öröm hírét a pásztoroknak, töltse be lelketeket örömével, s tegyen titeket evangéliumának hírnökévé. Ő, aki fiának megtestesülése által kivékítette egymással a mennyet és a földet, árasszon el benneteket a békesség és a jó akarat ajándékába, s fogadjon be mennyei egyházának tagjai sorába. És áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek.